első alkalommal kigondolt és reményeink szerint megvalósuló hagyományidéző disznótori rendezvényünkön. Örülök, hogy eljöttek, érdeklődnek, és kívánom, hogy a nap folyamán mindenki érezze jól magát, illetve érezze jól az ízeket, és reméljük, hogy az ízek is lesznek. Magyarországon nagy hagyománya van a disznótornak, ugyanis ezt a karácsony előtt, illetve mint most a januári napokban végezték. Ez a parasztháztartások egyik legnagyobb eseménye volt. A disznó hízlalását erre az időszakra időzítették, azért nyilván, hogy a hús egy részét kifagyasztva hosszabb ideig eltarthassák. Ugye a disznótorhoz kapcsolódó jeles népszokásunk, már teljesen elfeledett népszokásunk volt a kántálás. Ugye a faluba, főleg egy kisebb faluba nagyon hamar kitudódott, hogy melyik háznál lesz disznótor. Ilyenkor ugye azok is oda gyűltek, akik egyébként a disznótorra nem voltak meghívva. Többnyire fiatal legények, férfiak mentek a disznótoros ház ablakához, tréfás pajzán versekkel, illetve néha jelmezbe öltözve, rossz tepsikkel, fedőkkel, hatalmas nagy zajt csaptak az ablak alatt, és a bottal a földre szurkáltak. Ezt azért tették, hogy legyen a gazdának szerencséje, téíze. Gyakran verses rigmusokkal köszöntötték a gazdát. Ilyen volt az ablak alatt, mielőtt, vagy mikor bekopogtattak, ezt a verset szavalták. Eljöttem én kántálni, nem szabad engem bántani, én fogtam meg Fülit farkát, adjanak egy darab húszkát. 4 lába van a disznónak, 5. a farka alatt van a duda, fújja meg a gazda. Hát én remélem, hogy a mai rendezvényünkön mindenki kedves fogadtatásra talál. Én az Egyesület vezetősége és minden tagja nevében azt kívánom, hogy érezze mindenki nagyon jól magát ezen a mai rendezvényen, és az elkészült ételekhez pedig nagyon jó étvágyat kívánok. Köszönöm a meghallgatást! Bagolynyerítés, utána jön mindjárt a kemence nyögés, csirkeordítás, fornyú köhögés, a végén megérkezik az üres kocsi zörgés. Egy öreg sütdisznó nészen bepácolva, és egy köthös bolha lesz a nyásra húzva. Sült pecsenye helyett egy nagy fejsze foka, 300 esztendős kocsinak az agya. Most már nem tréfálok, megyek a konyhára, sok jó ételeknek drága illatjára. Majd csak megjelenek, mindenek láttára, ha előbb nem, hát majd szilveszter napjára. Sokáha lesz. Jó van még karácsony.
Szeretném megkérdezni, mit szeret a disznótorba? Hát két dolgot szeretek. A vacsorát, meg amikor fizetnek. Ó. Sajnálod a sertést, mikor levágod? Kántort, a szirot, meg minden halottat.